Wake up, all of you. Wake. Come. What are we doing? We're praying. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we have also forgiven our debtors, and lead us not into temptation. Hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our Now we can leave this place. Now spread his word. Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, mindazokat, akik mai napon is így a monitorok előtt ülve követik Isten tiszteletünket. Pünkösdnapja van, egy nagyon izgalmas ünnepe az egyházunknak, a Szentlélek Isten kiáradásának ünnepe, illetve a keresztény egyház születésének napja, hiszen ekkor hangzik el majd Péter prédikációján, melynek eredményeképpen a léleknek köszönhetően 3000-en térnek meg, majd utána 2000-en, és robbanásszerűen elindul a keresztény egyház. De nem csak pünkösdnapja van, hanem gyereknap is van, és hadd köszöntsem így a gyermekeket is a monitorokon keresztül. Az Úr tegye áldottá nem csak a mai napot, hanem az elkövetkezendő időszakot, jó időszaka, gyermeki lét, és tanuljatok sokat, növekedjetek, legyetek egészségesek, és legfőképpen majd Isten adja meg azt a kegyelmet, hogy övé lesztek ti is. Az Úr adjon nektek sok áldást. A mai napon is először meghallgatunk majd szolgálatokat, zenei és prózai szolgálatokat egyaránt, azután kerül sor az ige olvasására, ige hirdetésére, és majd a Isten tiszteletünk végén hallgatjuk meg az imaórai buzdítást, és utána otthonainkban, imádságban folytathatjuk majd együttlétünket. De mindazért, hogy ezen Isten áldása is rajta legyen, imádkozzunk. Hálát adok neked, mennyi Atyám, hogy te szerzel ünnepet. Hálát adok a pünkösdért. Hálát adok azért, hogy te a lelkedet kiárasztottad ránk, és itt van jelen a világban, sőt az újjászülettek emberek lelkében is. De még azoknak az életében is ott vagy, akik még nem a tieid, mert megszólítod őt, mert keresed az embert. Hálát adunk, hogy nem hagytál magunkra, sőt, megígérted, hogy a világ végezetéig velünk vagy, és hiszem, Uram, hogy ez így is lesz. És Uram, add, hogy tudjunk rólad bizonyságot tenni az embereknek,
és hadd legyen a mi bizonyságtételünk vonzó, hogy még sokan akarjanak a te közeledbe jönni, megtalálva a hozzád vezető utat. Drága Atyám, hálát adok, hogy te elkészítetted ezt az utat Krisztus Jézusban. Köszönöm, hogy én is megtalálhattam, és a tied vagyok. Köszönöm, hogy gyermekeddé fogadtál Krisztusban. Köszönöm, hogy a te családodnak lehetek a tagja. Kérlek, Atyám, tedd áldottá ezt a mai Isten tiszteletet, a mai napunkat. Add, Uram, hogy mindaz, ami elhangzik, az a te dicsőségedet szolgálja. Kérlek, Istenem, hogy lelked által légy jelen. Amen. Szeresd az Urat, a te Istenedet, teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből. Máté evangéliuma, 22. rész, 37. vers. Hála legyen az ünnepért, hála legyen az ünnepért, hála legyen az ünnepért. Itt, ahol vagy most, bum, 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 halleluáld az Urat, halleluáld az Urat, halleluáld az Urat. Itt, ahol vagy most, amen. Ézsaiás 45. rész, 2. vers A szakasz. Én megyek előtted, az egyenetlent kiegyenesítem. Nehéz út volt. Ennyi év után látom és tudom, túl a bajokon, túl a gondokon, a sok lemondás mindennel felért. Nem csinálhattam volna jobb cserét. Hogy mit vesztettem el, nem is kérdezem. Oly sokat adtak gyermekeim nekem. Azzal a világ kincse föl sem ér, ha látom, szemeikben ragyog a fény. Nehéz út volt, de szép volt ám nagyon. Törpeled benne minden fájdalom. De az öröm óriás nagyra nőtt. Boldogan állok gyermekeim előtt. Ó, mennyi emlékem maradt, míg az idő fölöttem elszaladt. Úgy érzem, hogy túl sokat is kaptam. Az életnek adósa maradtam.
olyan nagy kincset nyújtott át cserébe, felnőtt gyermekeim drága emléke, unokáim boldog, víg mosolya, többet ér, mint a föld összes aranya. Szeretettel köszöntök mindenkit. Bizonyságtételemben arról szeretnék beszélni a kedves testvéreknek, hogy mennyire nehéz is ebben a világban igazán megélni a mi hitünket, Krisztus gyermekeinek, és mennyire nehéz ebben a világban úgy forgolódnunk, hogy valóban példát is tudjunk mutatni a világ számára. Hiszen egyre több teher rakódik a mi életünkre, egyre több próbatétel ér a mi életünket, és egyre több kihívással kell szembenéznünk. Nem kell messzire menni, hiszen ha munkahelyénkre gondolunk, akkor egyre több feladatot, egyre nehezebb feladatot bíznak ránk, és ezt el is várják, hogy pontosan, hatékonyan, időre el tudjuk végezni. Ezeknek a kihívásoknak mi megpróbálunk megfelelni. Ezeknek a kitételeknek mi próbálunk helyesen eleget tenni, és úgy végezni a mi munkánkat, hogy valóban úgy azt tudják mondani, hogy igen, helyes, jól cselekedtél, jól dolgoztál, elvégezted, amit elvártak tőled. Ezeknek a feladatoknak azonban csak úgy tudunk eleget tenni,
ha valóban teljes életünkkel munka felé fordulunk, azok felé fordulunk, akik valóban elvárják ezt tőlünk. És sokszor ilyenkor háttérbe szorul az Istennel való kapcsolat, háttérbe szorul a családi közösség, és minden más egyéb, amely eddig fontos volt a mi életünkben. Mert mi csak az elvárásoknak, a munkának szeretnénk tökéletesen megfelelni. Jó is ez, helyes is ez valójában, hogy higgyék el rólunk, hogy valóban mi pontos emberek, megbízható emberek vagyunk, és elvégezzük a ránk bízott feladatokat. Azonban rá kell, hogy jöjjünk, hogy az a világ egyre többet kíván tőlünk. Egyre többet és többet, hogy többet dolgozzunk, többet végezzünk el, cselekedjünk erőnk felett, és mindazt elvégezzük, amire plusz erő szükséges. Sokszor vagyok én is úgy, testvéreim, hogy egy-egy nap végén, vagy egy időszak végén teljesen ki vagyok merülve, teljesen le vagyok merülve, nem csak fizikálisan, hanem szellemileg is. Mert túl teljesítettem azt, amit elvártak tőlem. Bár sokszor úgy gondolják, hogy ez még kevés, még többet tudnék teljesíteni. De érzem, hogy én amit végzek, amit rám bíztak, azt 100%-osan elvégeztem erőm felett. Sokszor így a nap végén úgy térek haza családomhoz, hogy valóban ki vagyok merülve, el vagyok fáradva, és nincs arra idő, hogy a családommal foglalkozzam, hogy a családommal beszélgessek, hogy leüljünk és megbeszéljünk dolgokat. Mert még mindig azok a gondolatok járnak a fejemben, amelyek napközben foglalkoztattak. Ilyenkor, testvéreim, ilyenkor kell megállni, és átgondolni valójában azt, hogy mi kinek is szolgálunk. Valójában az emberek rabszolgái akarunk lenni, akik úgy hajtanak bennünket, hogy mint valóban valamikor a rabszolgákat, hogy mindent elvárnak tőlünk, hogy megcselekedjünk, még erőnk felett is, még plusz időt ráfordítva, még a szabadidőnket is oda számba, vagy valójában mi Isten gyermekei vagyunk. Elvégezzük azt a feladatot, amit ránk bíznak, de figyelünk Istenre is, hallgatunk Istenre is. Igen, ilyenkor kell megállnunk valójában, testvéreim, és valójában eldönteni, hogy mi nem a világ rabszolgái vagyunk, hanem mi Isten gyermekei. És Isten elvárja tőlünk, hogyha ilyen helyzetbe is kerülünk, akkor figyeljünk rá, hallgassunk rá, még ebben a kimerült, elfáradt időszakban is jöjjünk hozzá, mert ő az élő víznek folyamait tudja a mi lelkünkben önteni. Mint ahogy Ézsaiás próféta könyvében is meg van fogalmazva, a 40. részben elfáradnak és ellankadnak az ifjak, még a legkiválóbbak is megbotlanak, de akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szárnyra kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. Szükséges tehát, hogy az Isten felé forduljunk, mert a legkiválóbbak is megbotlanak és ellankadnak és elfáradnak, de akik az Úrban bíznak, akik valójában ő hozzájönnek, azoknak ereje megújul, szárnyra kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak meg. Valójában ilyen kell, hogy legyen a mi életünk. Hogy soha el nem feledjük, hogy kitől van a mi erőforrásunk, kihez kell jönnünk, ki mutatja meg és kiadja meg számunkra, hogy nekünk a világban mire van szükségünk. Ne hallgassunk a világra, ne a világ után menjünk, hanem valójában Istent kövessük, őrá hagyatkozzunk, mert ő tudja adni számunkra az erőt, a bölcsességet, a napi feladatok elvégzéséhez, és Isten mindent megad számunkra ezáltal, hogy ez meglegyen a mi életünkben, ha valójában hithűen ráfigyelünk, hozzájövünk,
még a nehéz helyzetekben is. Így legyen nem csak az én életemben, hanem mindannyiunk életében. És hiszem és vallom, hogyha valójában a nehéz helyzetekben, a megfáradt helyzetekben, a kimerült helyzetekben Istenhez jövünk, ő ad számunkra megújulást, erőt, bölcsességet. Így legyen mindannyiunk életében. Ezt kívánom. Csendes csodák. Reményik Sándor verse. Ne várd, hogy a föld meghasadjon, és tűz nyelje el Sodomát. A mindennap kicsiny csodáé, nagyobb és titkosabb csodák. Tedd a kezed szívedre, hallgasd, figyeld, hogy mit dobog. Ez a finom kis kalapács nem a legcsodálatosabb dolog. Nézz a sötétkék végtelenbe, nézd a kis ezüstpontokat. Nem csoda-e, hogy árva lelked feléjük szárnyat bontogat? Nézd, árnyékod, hogy fut előled, hogy nő, hogy törpül el veled. Nem csoda ez? S hogy tükröződni látod a vízben az eget? Ne várj nagy dolgokat életedbe. Kis hópelyhek az örömök. Szitáló, halk, sziromcsodák. Rajtuk át Isten szól, jövök. A múlt héten az egyik bizonyságtételben elhangzott, hogy útjelzők vagyunk, és két igevers jutott ezzel kapcsolatban eszembe. Az egyik az Ézsaiás 62:10-ben van megírva: töltsétek fel az országutat, hányjátok le róla a köveket, állítsatok útjelzőket a népek között. A másik igevers a Jeremiás 31:21-ben van megírva: állíts magadnak jelzőoszlopokat, rakj le útjelzőket, ügyelj az országútra, az útra, amelyen elmentél. Azon gondolkodtam, hogy mint útjelző az én életem mire vagy kire mutat, és számot kellett vetnem sok mindenről az életemben. Az utóbbi időben nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy mi az, ami közém és az én mennyei atyám közé áll. Ahogy itt az igeversben írja, hogy az országúton lévő köveket hányjuk le, én ezeket a köveket azoknak az akadályoknak látom, amik köztem és az én mennyei atyám között vannak. Ezek a kövek lehetnek dédelgetett dolgok az életünkben, vagy lehetnek olyan dolgok, amikkel töltöm a szabadidőmet, ahelyett, hogy igét olvasnék. És számos olyan dolog jutott eszemben, amit az utóbbi időben az Úr megmutatott, hogy szabaduljak meg ezektől a dolgoktól. A nők nagy része tavasszal nagy takarítást tart. Én is a könyvespolcomat megszelektáltam, nem is kicsit. Azokat a könyveket, amik nem építőek számomra, azokat kidobtam, és a lányommal való beszélgetés folytán eszembe jutott az is, hogy lehetnek olyan dolgaink is az életünkben, amik úgy gondoljuk, hogy hát azok csak tárgyak, és számunkra semmit nem jelentenek, de viszont akik bejönnek hozzánk, lehet, hogy ezeket a dolgokat máshogy értelmezik. Gondolok itt konkrétan most arra, hogy nekem voltak ezek a kis elefántjaim, amik szerencsehozó elefánt néven ismertek. Számomra ennek nem volt jelentősége, hogy ezek micsodák, ezeket kaptam, de mégis ez a beszélgetés a lányommal ráébresztett arra, hogy ez mások számára nem biztos, hogy ugyanezt jelenti, és ezektől is megszabadultam. Gondolkoztam azon, hogy mik lehetnek még azok a dolgok, amik távol tartanak az Úrtól, és rám azt terhelte az Úr, hogy a szabadidőmet. Sokszor felesleges dolgokkal töltöm, a lazulás gyanánt filmeket nézek, amik nem feltétlenül építőek a számomra, és azon gondolkodtam még, hogy az útjelzővel kapcsolatban nekem egy olyan kép jelenik meg mindig előttem, amikor egy éjszakai leszállópályát látunk a filmekben, akkor apró fényforrások vannak, ami mutatja a repülőnek, hogy hova kell leszállnia. És én
a keresztényeket úgy látom magam előtt, mint apró fényforrások, és úgy eszembe jutott, hogy én mennyire erős fénnyel világítok, és arra kellett jussak, hogy sokszor az én fényem eléggé pislákoló is, és ezen el is keseredtem, hogy nem igazán vagyok én olyan hívő ember, aki követhető, és aki olyan fénnyel világít, ami az Úrnak tetsző, és azt az igét jutott az Úr eszembe, hogy a megrepett nátszálat nem töri el, és a füstölgő mécsest nem oltja ki, és egy másik ige is elhangzott a múlt héten, ami számomra nagyon bátorító, hogy ne a régi dolgokat emlegessétek, és ne a múltakon tűnődjetek, és ez számomra azt jelenti, hogy azokat a dolgokat, amiket már letettünk az Úr kezében, és tudjuk azt, hogy ő megbocsájtott, azokat ne emlegessük fel újra, és az Úr tud velünk újat kezdeni, és tud nekünk erőt adni, és tud bennünket felkészíteni egy új szolgálatra, legyen az akár egy bátorítás naponként a hozzánk közel álló testvéreknek is. Rám is egy ilyen szolgálatot bízott az Úr, és olyan áldás van ebben, hogy engem is megerősít, és szeretném azt kívánni a testvéreknek, hogy legyünk olyan fényforrások, akik világítanak, és nem mástól várjuk azt el, hogy az ő szolgálatuk által fognak megtérni emberek, és legyünk mi olyan fények, akik követhetőek vagyunk, és legyünk olyan útjelzők, akik valóban az Úrra mutatnak. És a következő dolog jutott még eszembe a Jeremiás igével kapcsolatban, hogy az van benne, hogy állíts magadnak jelzőoszlopokat. Ezek a jelzőoszlopok számomra az igeversek, és én nagyon kevés igeverset tudok, és most ezt rám nehezítette az Úr, hogy tanuljak meg igeverseket, hogy amikor olyan helyzetbe kerülök, ahol nincs mellettem a Bibliám, akkor jussanak eszembe igeversek, mert ha nem tudok igeverset, akkor nem tud miből előhozna az Úr, és ezt szeretném a testvérekre is ránehezíteni, hogy tanuljunk igeverset, és ne legyünk restek. Olvassuk fel Isten igéjét a kijelölt helyről, ami a Rómabeliekhez írt levél 8. részében találjuk meg a 9. verstől. Ti azonban nem test szerint éltek, hanem lélek szerint, ha Isten lelke lakik bennetek. De akikben nincs Krisztus lelke, az nem az övé. Ha pedig Krisztus bennetek van, bár a test halott a bűn miatt, a lélek élet az igazság miatt. Ha pedig annak lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halottak közül, akkor az, aki feltámasztotta a Krisztus Jézus a halottak közül, életre kelti halandó testeteket is a bennetek lakó lelke által.
Ezért, testvéreim, adósok vagyunk, de nem a testnek, hogy a test szerint éljünk. Mert ha test szerint éltek, meg kell halnotok, de ha a lélek által megölitek a test cselekedeteit, élni fogtok. Akiket pedig Isten lelke vezérel, azok Isten fiai. Mert nem a szolgaság lelkét kaptátok, hogy ismét féljetek, hanem a fiúság lelkét kaptátok, aki által kiáltjuk, Abbá, atyám. Maga a lélek tesz bizonyságot a mi lelkünkkel együtt arról, hogy Isten gyermekei vagyunk. Ha pedig gyermekek, akkor örökösök is. Örökösei Istennek és örökös társai Krisztusnak, ha vele együtt szenvedünk, hogy vele együtt meg is dicsőüljünk. Különleges státuszunk van nekünk hívőknek. Nem ismeretlen fogalomról beszélhetünk, a különlegessége abban áll, hogy milyen relációban, tehát milyen kapcsolatban van értelmezve ez a különleges, illetve ez a fogalom. Amit a hétköznapokban meg szoktunk állapítani, szoktunk mondani, hogy gyermekek vagyunk. És ez mindenkire igaz, aki megszületett, sőt, fájó szívvel azt is mondom, azokra is igaz, akik nem születhettek meg, tehát akiket abortáltak. De Isten úgy tervezte, hogy mindnyájan gyermekek vagyunk, tehát mind akik megszülettünk, vagy megszülethettünk volna, gyermekek vagyunk, mert úgy találta jónak, hogy az élő így szaporodik, hogy egymás utáni generációk adják egymásnak át a stafétát. Hiszen úgy is dönthetett volna, hogy nem biológiai úton, hanem valami kémiai úton jövünk létre, mint ahogy a csillagok születnek, hogy különböző atomok találkoznak, átszerveződnek és lesznek más anyaggá, energia felhasználásával, de Isten úgy találta, hogy az élő az úgy szaporodjon, ahogyan látjuk, hogy gyermekei leszünk, utódai leszünk az előző generációnak. Tehát gyermekek vagyunk, ez egy hétköznapi megállapítás, viszont ami különlegessé teszi a mi gyermekségünket, az a kapcsolat miatt van, mert ezt, hogy mi gyermekek vagyunk, ezt most Isten és a teremtmény vonatkozásában is megállapíthatjuk, és azt mondhatjuk, hogy Isten örökbefogadott gyermekei vagyunk. Örökbefogadott, azaz nem vérszerinti leszármazottak, ugyanakkor teljes joggal rendelkező utódok, örökösök. Azaz, ami megilleti az édes gyermeket, ugyanazok illetik meg az örökbefogadottakat is. Ezen azért érdemes elgondolkoznunk egy kicsit. Mit jelent az, hogy Isten fiaivá lettünk, örökös társai lettünk Krisztusnak? Először is jelenti azt, hogy nem mi választottuk ki az örökbefogadó szüleinket, jelen esetben az örökbefogadó Istent, hiszen ritka esetben lehet akár hallani is arról, hogy egy árvaházba látogató házaspárt valamelyik gyermek kinéz, és eldönti, hogy már pedig ők lesznek a szüleim. Sokkal inkább arról hallunk, hogy a leendő szülők szíve dobbant rá, és persze kölcsönös lehet ez a szerelem első látásra, de végül is mégis az örökbefogadó szülők mondják ki a végső szót, hogy ezt a gyermeket szeretnék örökbefogadni. A mi vonatkozásunkban is az örökbefogadás kezdete, indítója nem más, mint maga Isten. Ő döntötte el, hogy gyermekeivé fogad bennünket, ez Isten akarata. Az örökös társnak lenni Krisztusnak, illetve az, hogy örökösei vagyunk Istennek, ez jelent jogokat és kötelességeket. Ugyanazok a jogok és kötelességek illetik meg az örökbefogadottat is, mint a fiút. Ez persze nem jelenti azt, hogy a fiúnak és az örökbefogadottaknak, vagy bárkinek a képességei ugyanazok lennének. Létezésünk alapján természetesen különbség van a fiú, az Krisztus, és mi közöttünk. Különbség van, hiszen ő nem teremtmény, neki nincs eleje és vége, a kezdetének eleje és vége, ezzel szemben mi örökbefogadott gyermekek, teremtmények maradunk. Sokkal inkább azon van a hangsúly, hogy örökségünk van. Ugyanaz az örökségünk van, mint a Krisztusnak, a fiúnak. Ebből az örökségből kapunk mi is. Milyen örökséget?
örökségünk van, mit kapunk mi? Hát ez jogos kérdés, és nézzük meg, hogy a Szentírás mit mond erről az örökségről. Rómabeliekhez írt levél, 4. rész, 13. verse. Mert Ábrahám vagy az utóda nem a törvény, hanem a hitből való igazsága alapján részesült abban az ígéretben, hogy örökölni fogja a világot. Örökölni fogja a világot. Tehát Isten által teremtett, látható valóságot, látható világot örökli Isten gyermeke. Ebbe beletartozik az is, amit még nem láttunk, de ezt azért kaptuk eredetileg is, hogy nem tönkretegyük, hanem azért kaptuk, hogy jó sáfárkodjunk a ránk bízottakkal. A zöld mozgalom az nem egy új dolog, hanem ez Isten találmánya, úgy alkotta meg a földet, és úgy teremtett meg bennünket is abban, hogy ránk bízta azt a feladatot, hogy uralkodjunk rajta, és a Biblia megfogalmazásában az uralkodás sosem leuralás jelent, sosem hatalmaskodás jelent a rábízottak felett, hanem az uralkodás azt jelenti, hogy a megkapott képességekkel szolgáljuk azokat, akik ránk bizattak, tehát az ember uralkodása a földön azt jelenti, hogy vigyáz rá, óvja, mert Istentől kapta, és Istennek ad számot ezzel. Tehát ezt a földet, ezt a teremtett világot, egész teremtettséget kapta az ember örökségül. Galatákhoz írt levél 3. rész 6. versértől így olvassuk, majd részleteket emelek ki, nem olvasom el egészen a 18. versig. 6. vers. Így van megírva. Ábrahám hitt az Istennek, és Isten őt azért igaznak fogadta el. 9. vers. Eszerint a hitből élők nyernek áldást a hívő Ábrahámmal. 13. verstől. Krisztus megváltott minket a törvény átkától úgy, hogy átokká lett értünk, mert megvan írva. Átkozott, aki a fán függ. Ezért, hogy Ábrahám áldása Jézus Krisztusban a pogányoké legyen, és hogy a lélek ígéretét hit által megkapjuk. 17. verstől. Ezt pedig így értem. Azt a szövetséget, amelyet korábban megerősített az Isten, a 430 esztendő múlva keletkezett törvény nem teszi érvénytelenné, vagyis ez nem törlél az ígéretet, mert ha törvény alapján van az örökség, akkor már nem az ígéret alapján volna. Ábrahámnak viszont ígéret által ajándékozta azt az Isten. Azaz örökösségünk abban is áll, abban az értelemben is megállja a helyét, hogy Ábrahámmal kötött szövetség örökösei vagyunk, amit Ábrahámmal megkötött, ezt a megkötött szerződést, szövetséget visszük tovább, és vagyunk ennek mi is részeseivé, tehát ígéret alapján pedig nekünk a mennyországban előre elkészített helyünk van. Nekünk adta azt a földet, amit Ábrahámnak megígért, és mint előkép, így értelmezhető ezt a mennyországra is, hogy a ma szövetségben lévő népére vonatkozóan is igaz, hogy előre elkészített helyünk van, megígért helyünk van, és ott lehetünk majd Istennel, az élet forrásával lehetünk együtt, örök életet ajándékoz nekünk, nem halhatatlanságot, ez nagyon fontos, hanem örök életet, és ez azért a miénk, hiszen az élet forrásával lehetünk majd együtt, színről színre látva őt. Ez is a mi örökségünkhöz tartozik. Galatákhoz írt levél 3. rész 29. verse pedig ezt mondja, ha pedig Krisztuséi vagytok, akkor Ábrahám utódai vagytok, és ígéret szerint örökösök. Tehát ígéretünk van, és ebben az örökségbe hívott be bennünket Isten, amit Ábrahámmal megkötött, szövetséget kötött, kibékülhetünk Istennel, és elkészített helyünk van a mennyországban. Ez az örökségünk, ezt kaptuk Istentől, és nem érdemeink szerint, hanem Isten kiválasztása alapján. A harmadik, ami következik abból, hogy örökösök vagyunk, hogy örökkébe fogadott bennünket Isten, hogy nem csak jogaink vannak, hanem kötelességeink is. Ezt azért már kevésbé szeretjük hallgatni, hogy nem csak jogaink vannak, hanem kötelességeink, mert azáltal, hogy egy családnak lettünk a tagjaivá, azzal egy családnak azonosítanak bennünket is, és ennek vele járó következményei vannak. Egyrészt azt kapjuk, amit a család is kap. Többek között például gyűlöletet.
Mert Isten népéről, illetve Istenről tudjuk, hogy gyűlölik őt, ha más nem a sátán mindenképpen, persze hozzáteszem, a sátán mindenkit gyűlöl, kivéve önmagát, tehát ebben nincs semmi újdonság, hogy ezért bennünket is gyűlöl, de mindenképpen igaz az is, hogy céltáblává lettünk is sátánnak azáltal, hogy Isten országába tartozunk, hogy ő örökségébe fogadott bennünket, hogy Isten családjához tartozunk, ezáltal a sátán még inkább támad bennünket. Amikor felkészítő beszélgetéseket folytatok újjászületettekkel a bemerítés előtt, számtalanszor elmondom, beszélgetünk arról, hogy mostantól kezdve, ha eddig nem tapasztalták volna, bizony számíthatnak arra, hogy nehéz, súlyos, kitartó támadásban lesz részük a sátán részéről. Ilyenkor általában elhangzik az is, hogy igen, ezt már megtapasztalták, tehát nem mondtam nekik újat, és tulajdonképp ez is jelzi, hogy újjászülettek, hogy már Isten családjába tartoznak. Mert tagadhatatlan, hogy az ördög minden eszközzel igyekszik eltántorítani az embert erről a megkezdett útról, és ez egészen az élete végéig elkíséri majd ez a kísértés és a kísértő, mert az szívünk utolsó dobbanásáig nem tesz le arról, hogy minket elveszítsen. Tehát egyrészt gyűlöletet fogunk tapasztalni, mert ahogyan előre megmondta Jézus a tanítványoknak, illetve a hallgatóságnak a Máté Evangélium 10. részében, és mindenki gyűlöl majd titeket az én nevemért, de aki mindvégig kitart, az üdvözül. Tehát Jézus nevéért gyűlölnek bennünket, már csak azért is, mert a világosságot nem fogadhatja be a sötétség, senki sem elkesedik amiatt, hogy napvirágra kerülnek a gonosz dolgai, a szennyese, és senki sem örül annak, ha lelepleződik a bűn. Tehát Isten népéhez tartozókat, Isten családját gyűlölik. Másrészt pedig joggal várják el a mennyei családhoz tartozóktól azt, hogy jellemében is képviselje őket. Az igénknél maradva, 12.-13. versben ezt olvastuk, ezért testvéreim, adósok vagyunk, de nem a testnek, hogy test szerint éljünk, mert ha test szerint éltek, meg kell halnotok, de ha a lélek által megölitek a test cselekedeteit, élni fogtok. Ez azt jelenti, hogy bizony nem élhetünk test szerint, hanem mindaz, ami a kívánságra törekszik, azzal föl kell vennünk a harcot, önmagunkkal küzdeni kell, az óemberi természetünkkel, az énünkkel, és vállalnunk kell azt, hogy halálra adjuk azt, ami ehhez a testhez, a testi létünkhöz köt. Nagyon sok helyen beszél a Bibliánk arról, hogy nem test szerint kell élnünk, hanem lélek szerint. A teljesség igénye nélkül néhány igeverset olvasnék ehhez a témához. Galatákhoz írt levél 5. rész, 19. versétől. A test cselekedetei azonban nyilvánvalók, mégpedig ezek: házasságtörés, paráznaság, tisztátalanság, bujálkodás, bálványimádás, varázslás, ellenségeskedés, viszálykodás, féltékenység, harag, önzés, széthúzás, pártoskodás, irigység, gyilkosság, részegeskedés, tobzódás, és ha ez még nem lenne elég, még lehet folytatni a sort, és ezekhez hasonlók. Ezekről előre megmondtam nektek, amint már korábban is mondtam, akik ilyeneket cselekszenek, nem öröklik Isten országát. A lélek gyümölcse pedig szeretet, öröm, békesség, türelem, szívesség, jóság, hűség, szelídség, önmegtartóztatás. Az ilyenek ellen nincs törvény. Korintusbeliekhez írt első levél 9. részének 27. verse. Hanem megsanyargatom és szolgává teszem a testemet, hogy amíg másoknak prédikálok, magam ne legyek alkalmatlanná a küzdelemre. Nem elég csak prédikálni, beszélni, hanem bizony az, aki teszi. Pál nagyon jól tudta, annak önmaga felé is gyakorolva mindazt, amiről beszélt, meg kell tennie. Tehát meg kell sanyargatnia a testét, alá kell rendelnie a kívánságait a lélek vezetésének. Kolossébeliekhez írt levél első rész 22. versétől. Most kibékített testi halála által, hogy szentekké, szettlőtlenekké és fedhetetlenekké tegyen az ő színe előtt, ha ugyan megmaradtok a hitben, alaposan és álhatatosan, és tántoríthatatlanul lesztek az evangélium reményében,
melyet hallottatok, mely minden teremtménynek hirdettetett az ég alatt, melynek én, Pál szolgája lettem. Mózes 5. részéből, hogy Ószövetségi igéből is idézzek, Ószövetségi könyvből is idézzek, a 10. rész 16. verse. Metéljétek azért körül a szíveteket, és ne legyetek többé kemény nyakúak. Efézusbeliekhez írt levél 2. rész 3. verse. Egykor mi is mindnyájan közöttük éltünk testünk kívánságaival, követtük a test és az érzékek hajlamait, és a harag fiai voltunk emberi természetünk szerint éppen úgy, mint a többiek. De Isten gazdag lévén irgalomban az ő nagy szeretetéért, amellyel minket szeretett, minket is, akik halottak voltunk a vétkek miatt, életre keltett a Krisztussal együtt. Kegyelemből van üdvösségetek. Máté evangélium 5. részéből, a 29. és 30. vers. Ha jobb szemed visz bűnre, vájd ki, és dobd el magadtól, mert jobb neked, ha egy vészel tagjaid közül, mintha egész tested vettetek a gyehennára. Ha pedig jobb kezed visz bűnre, vágd le és dobd el magadtól, mert jobb neked, ha egy vészel tagjaid közül, mintha egész tested vettetik a gyehennára. Nem tudom, hogy ki hogyan veszi ezeket az igéket, amíg elméletről van szó, addig könnyebben, de amikor a gyakorlatban kell megharcolni önmagunk kísértéseivel, és jönnek ezek a figyelmeztetések, hogy ez az elvárható minimum, azért valljuk be, nem esik jól. Azért nehéz küzdelmek ezek. Nehéz küzdelem azt, hogy a Biblia ezt a harcot mondja, tárja elénk, hogy bizony meg kell halnunk a bűneinknek, azaz a legvégsőkig el kell menni, gyehennára kell adni a testi kívánságokat, és ezt valahogy úgy tudom elképzelni, ebben a harcban talán az ad erőt és reményt, hogy ha arra gondolunk, mikor majd Isten előtt meg kell állni, hogy az ott megtapasztalható áldások, nagyság, szentség, tisztaság Istennek a jelenlétében, annak ismeretében, vagy annak az ott létünkben egyszerűen minden földi kívánság, minden beteljesült vagy beteljesületlen kívánságunk semmivé lesz. Egyszerűen értéktelenné lesz. Annyival nagyobb és annyival jobb lesz az, ami vár bennünket, hogy azért mindent érdemes itt hagyni. Most persze sokszor küzdelem, kemény küzdelem az emberi természetünkkel, de elvárható minimum az, hogy ezt megcselekedjük. És ebben is kövessük, és legyünk Isten családjához tartozók, és képviseljük őt. Tehát Isten családjába bekerülve nem csak jogaink vannak, hanem kötelességeink is. Azért, hogy ne miattunk gyalázzák azt a szép nevet, amiről neveztetnek. Titushoz írt levél 2. rész 5. verse. És józanok, tiszták, háziasak, jók, férjük iránt engedelmesek legyenek, nehogy miattuk érje gyalázat Isten igéjét. Vagy Timóteushoz írt első levél 6. rész 1. verse. Akik iga alatt környedő szolgák, a saját uraikat méltassák teljes tiszteletre, hogy az Isten nevét és tanítást ne káromolják miattuk. Jakab levele 2. rész 7. vers. Nem ők káromolják-e azt a szép nevet, amelyről titeket elneveztetnek? Nem miattunk káromolják Isten nevét. Az örökbefogadás, ez egy nagyon összetett szó jelentését tekintve. De nem a szószoros jelentését, hanem ami mögöttes tartalom. Beszél tulajdonképpen ez egy szerelemről, kegyelemről, irgalomról. Nagyon gazdag szó ez az örökbefogadás. Tulajdonképpen ez egy jogi cselekvés, amely során egy személyt a családba felvesznek. Egy olyan személyt, akinek valószínűleg semmi köze nem volt idáig ahhoz a családhoz, amely örökbefogadta őt. Semmi módon nem kapcsolódott talán ahhoz a családhoz. És az emberi viszonylatban is ez az örökbefogadás egy gyönyörű, irgalmas, szeretetteljes, kegyelmes cselekedet. Akinek nincsen hozzátartozója, nincs, aki gondoskodjon róla, gyerekről azt egy család örökbefogad, és ettől kezdve azt mondja, hogy teljes jogúan vagy jelen ebben a családban, örökölni is fogsz, ugyanúgy, mint a többi, akár vér szerinti gyermek, ha van a családban, és gondoskodunk rólad,
része vagy a családnak, és eznek persze vannak következményei is. Van olyan, ami jog, van olyan, ami pedig kötelesség a gyermek felé. És ha ez az örökbefogadás jogi procedúrája, ahogy említettem előbb, gyönyörű, irgalmas, szeretettel teljes, még mennyire igazabb ez Isten és a teremtmény viszonylatában, Isten és az ember, Isten és az újjászületett ember kapcsolatában. Amit eddig elmondtam, ezek ténybeli megállapítások voltak. Tehát az, hogy az örökbefogadás jogi procedúra, az, hogy az örökbefogadás, ahogy említettem, jelenti azt, hogy Isten választott bennünket, ő az, aki azt mondta, hogy örökbe fogad bennünket, az, hogy ennek vannak jogai, ezzel jogok és kötelességek vannak, mind a kettő, az, hogy ez egy kiválasztás, hogy ez egy irgalom, egy kegyelem, egy szeretet megnyilvánulás, ezek objektív dolgok. Erről szól az örökbefogadás. És most még szeretnék arról beszélni, hogy ugyanakkor vannak érzelmi vonulatai is az örökbefogadásnak. Méghozzá 3 területről szeretnék beszélni. Arról, hogy Isten lelke vezeti az újjászületett embert, hogy Isten lelke szabaddá tesz, és hogy Isten lelke bizonyságot tesz a fiúságunkról. Ugye mind a 3 vonulatban benne van Isten lelke, és ez egy nagyon fontos momentum, és így kapcsolódik pünköshöz természetesen az egész ige és a mondani valóm is. Isten lelke az, aki minket elpecsételt. Isten lelke az, aki bennünket vezet. Azt olvassuk a 14. versben. Akiket pedig Isten lelke vezérel, azok Isten fiai. A lélek vezetése akkor érvényesül az életemben, ha gyermeke vagyok Istennek. Az újjászületéssel hallóvá és értővé válok Isten igazságaira. Nélküle legfeljebb rádöbbenek, rácsodálkozom Isten törvényeire, azok igazságtartalmára, úgy elgondolkozom rajta, és hányszor hallottam, amikor már beszéltem még nem hívőkkel Isten igazságáról, hogy olyan lelkesek tudtak lenni, de utána úgy alábbhagyott a lelkesedésük, hogy is azt mondták, hogy ez igaz lenne, ez működik. Mintha nem értették volna, mintha nem lenne valóság az, amit Isten mond. És sokszor nem is értik Isten igazságát. Tehát Isten lelke az, aki vezet bennünket abban, hogy igenis megértjük Isten igazságát. Meghallom, megértem Isten lelkének a hangját, és vágy van a szívemben arra, hogy ennek a hangnak, Isten igazságának engedjek. És még akkor is engedjek, ha egyébként az óemberi természetem ellenkezik az ellen. Vagy még akkor is engedelmeskedjek Isten lelkének, amikor nem értem, hogy ugyan miért mondja ezt Isten, és ebben miért van igazság, mi lehet Isten igazsága. Bocsássak meg az ellenségemnek, és ne álljak bosszút, hagyjam a bosszúállást Istenre. Hát miért mondja ezt Isten? Vagy adakozzak? Hát miért adnám oda azt, amiből végre nagy nehezen összekapartam, és abból még adakozzak? Azért, mert Isten ezt mondja. Vagy nehéz szexuális életet házasságon kívül. Miért? Hát az annyira jó. Mert Isten ezt mondja. És Isten lelke az, aki ezteket például, amit most kiemeltem, de még számtalan ilyen igazságot lehetne elmondani, amely értelmezi és elmagyarázza. És az ember készé válik arra, hogy megöldökölje a test kívánságát, azért, mert Isten azt mondja. Ez pedig bizonyság arra nézve, hogy Isten fiává fogadott bennünket, hogy a családjába hívott bennünket. Zsoltárok könyvében számos zsoltárt olvashatunk, amely arról beszél, hogy Isten ösvényen vezet bennünket. Elénk tette az utat, lámpás a kezünkben, hogy ösvényen irányítja az életünket. Ez tény, és tény az is, hogy Isten nem erőszakosan vezet bennünket. Nem ragad meg bennünket a karunknál fogva, vagy sokszor jobb lenne talán a hajunknál fogva ragadna meg. Nem így vezet bennünket, hanem azáltal vezet bennünket, hogy a lelkén keresztül Isten lelke megváltoztatja, meghajlítja az akaratunkat.
de ettől még a végső döntést az embernek kell kimondania. Tehát fogékonnyá tesz bennünket Isten igazságának megértéséhez, meghallásához, hajlékonnyá tesz bennünket, sőt, meghajlóvá tesz Isten előtt, de attól még a döntés a miénk, nekünk kell meghozni a döntés, hogy Uram, nem értem, de mert Te mondod, megcselekszem. Legyen meg a Te akaratod az én életemben. Ézsaiás könyvének 30. részéből a 21. verset idézném. Saját füleddel hallhatod a mögötted hangzó szót. Ezen az úton járjatok, se jobbra, se balra ne térjetek el. Szintén Ézsaiás próféta könyvéből olvasom a 48. részből a 16.-17. verset. Jöjjetek ide hozzám, halljátok meg ezt. Régen sem beszéltem rejtélyesen, amióta ez történik, jelen vagyok. Most pedig az én Uram, az Úr elküldött engem, és lelkét adta nekem. Ezt mondja az Úr, a te megváltod, Izrael szentje. Én az Úr vagyok, a te Istened, arra tanítalak, ami javadra válik, azon az úton vezetlek, amelyen járnod kell. Hogy hogyan vezet bennünket Isten? Hát egyrészt megérteti Isten igéjét, és megvilágosítja számunkra annak jelentését. Értelmet ad az igének. Másrészt megszentel. Azaz, és most gyakorlatilag akarom ezt elmagyarázni egy gyakorlati példával, közelebb hozni, azzal, hogy örömmé teszi bennem az, hogy Isten szavának engedelmeskedhetem. Örömet jelent számomra, ha az Isten szavát meghallom és megcselekszem. Ez egy jó érzés, ez egy örömteli érzés lesz, és jó gyümölcsöket ad, és ez inspirál, ez hajt, hogy újra és újra megtegyem, mert felismerem Isten igazságát az életemben, és az, hogy ebből jó jött ki, ha sokszor, vagy néha átmenetileg még inkább, mintha kudarcot vallanék, vagy kár érne, de mégis a végén el tudom mondani, hogy javamra volt, jó volt, igaza volt. És ez örömmé teszi bennem az, hogy Isten szavának engedelmeskedem, megszenteli azt Isten szavát. Másrészt, ahogy mondtam, hogy Isten lelke szabaddá tesz, hogy fiúkká leszünk, hogy Isten lelke igazolja a fiúságunkat. 15. vers ezt mondja, mert nem a szolgaság lelkét kaptátok, hogy ismét féljetek, hanem a fiúság lelkét kaptátok, aki által kiáltjuk, Abbá, Atyám. Ettől kezdve az Isten félelem nem azt jelenti, hogy rettegek Istentől, vagy csak a gondolatától is annak, hogy majd ott állok előtte, és számot kell adni, és már ettől halálfélelmem van, hogy mi lesz vele. Hanem amikor Isten félelemről beszélek, akkor ez azt jelenti számomra, hogy félek, hogy Istennel szembe menjek, mert akkor csalódást okozok, mert fájdalmat okozok. És nincs bennem félelem, ha arra gondolok, hogy majd megállok Isten előtt. Sőt, izgalom, alig várom. Alig várom, hogy ott lehessek előtte, és elmondhassam, hogy mennyi örömöt okozott. Hogy mennyi áldásban volt részem. Hogy ki nem fejezhetem azt, hogy mennyi mindent adott, és milyen jó az ő közelsége. És ez nem félelemmel tölt el, hanem vággyal, hogy ott lehessek előtte, és ezt az Isten lelke munkálja ki. Hogy már nem félelem, nem szolgasság, nem úgy, mint az Ura előtt rettegő szolga, hogy vajon, amikor számot ad majd mindarról, amit tett, hogy akkor hogyan fog számot adni, hogy mi lesz az Urának a reakciója. Mert tudom, hogy mi lesz az Atyám reakciója, mert ott van Krisztus, és rajta keresztül lát majd engem. Hanem a lélekkel együtt mondhatom az, hogy Abbá, Atyám. Végül pedig maga Szentlélek Isten tesz bizonyságot arról, hogy Isten fiai vagyunk. A 16. vers ezt mondja. Maga a lélek tesz bizonyságot a mi lelkünkkel együtt arról, hogy Isten gyermekei vagyunk. Hogyan? Hát úgy, például úgy, hogy amikor bizonyságot kell tennem, vagy felszólítanak arról, hogy beszéljek a hitemről, akkor nem hallgatok, hanem teljes meggyőződéssel mondhatom azt, hogy az életemet találtam meg Istennél. Tudom, hogy kinek hiszek, tudom, hogy kit követek.
És ez számomra mindennél fontosabb, hogy az ő követője legyek, hogy megismertem Istent, és rajta keresztül önmagamat is. Hogy tudom, hogy rendezve vannak a bűneim. Mert az örökség, az örökbefogadás ezt is jelenti. A római jogban, és amikor Pál megírja ezt, akkor a római jog van érvényben, a római jogban ezt is jelentette az örökbefogadás. Hogy minden korábbit eltöröltek, minden jogi, akármit, büntetés, bármit, ha valakit örökbefogadtak, attól kezdve az előző életét eltörölték. Teljesen nulláról, tiszta lappal kezdhette el az életét. És erről szól az én örökbefogadásom is, hogy mindent eltörölt Isten, Krisztusra nézve. És erről a Szentlélek tesz bizonyságot bennem. Tudom, hogy Istennel rendezve van a kapcsolatom, és nem azért, mert én vagyok olyan fantasztikus, hanem azért, mert Isten ennyire szeret és örökbefogadott. És pünkösdnek ez a jelentősége, hogy mindenről a tényszerű dolgok mellett is Isten lelke tesz bizonyságot. Nem csak tényszerű dolgok igazolják a mi örökbefogadásunkat, hanem érzelmi, lelki dolgok is igazolják. És a Szentlélek Isten az, aki igazolja bennünk, hogy Isten gyermekeivé lettünk, hogy örökségébe fogadott bennünket. A pünkösd ez egy rejtett ünnep. Ehhez képest a karácsony vagy a húsvét sokkal jobban kitárulkozik. Az emberek is jobban értik, különböző módon ajándékokat visznek egymásnak, még ezzel is kifejezik örömüket, megünneplik a karácsonyt, a húsvét, de emellett a pünkösddel nem tudnak mit kezdeni. Olyan rejtett ünnep. A Szentlélek kiáradása sokak számára olyan felfoghatatlan, olyan nem értem kategória. Nem látványos. Bezzeg az igen, amikor a lélek munkája megnyilvánul az életünkben, az látványos. Amikor valaki újjászületik, elhagyja a régi bűneit, és az óemberi természetébet is elhagyja és halálra adja, az látványos. De sokak számára ez mégis érthetetlen és titkos, és mindaddig az, ameddig személyessé nem válik az, hogy Isten gyermekévé lehet Krisztusban. Mert ez a csoda, az újjászületés csodája, az Isten lelke által jön el és történik meg, és így a lélek bizonysága alapján mondhatjuk azt, hogy Isten gyermekei vagyunk. Adja az Úr, hogy minél többen legyenek Isten gyermekei, hogy nagy növekedés legyen, Isten országa robbanásszerűen növekedjen, mind a világban, mind itt Hajdúböszörményben. Adja meg az Úr, hogy ezt meglássuk. Így legyen. Amen. Töltsd be,
Szeretettel köszöntöm kedves testvéreket. Imaóránk, pünkösdi imaóránk alap igéjét olvassuk el az 1 Korintus 2. fejezetéből, a 9. verstől a 12. versig. 1 Korintus 2, 9-től 12-ig. Hanem hirdetjük, amint megvan írva, amit szem nem látott, fül nem hallott, és ember szíve meg sem sejtett, azt készítette el az Isten az őt szeretőknek. Nekünk pedig kinyilatkoztatta Isten a lélek által, mert a lélek mindent megvizsgál, még Isten mélységeit is. Mert ki ismerheti meg az emberek közül azt, ami az emberben van? Egyedül az emberi lélek, amely benne lakik. Ugyanígy azt sem ismerheti senki, ami Istenben van, csak Isten lelke. Mi pedig nem a világ lelkét kaptuk, hanem az Istenből való lelket, hogy megismerjük mindazt, amit Isten ajándékozott nekünk. Kedves testvérek, pünköstkor nagyon sok mindent át lehet gondolni, és érdemes is átgondolni néhány dolgot. A Szentlélekkel kapcsolatban természetesen. Ki is ő? Hogyan munkálkodik a világban? Mik a Szentlélek gyümölcsei? De én ma azt szeretném, hogyha azt gondolnánk át, hogy számunkra személyesen mit jelent a Szentlélek jelenléte. Hogyan van hatással a mi életünkre? Van egy számomra nagyon kedves idézet, ami kifejezi azt, hogy mit jelent, vagy helyesebben fogalmazva, mit kellene, hogy jelentsen az én életemben a Szentlélek. Biztosan sokan hallottak már Yehudi Menuhin világhírű hegedű művészről. Ő egy ikonikus, legendás alakja a világ egyetemes zenetörténelmének. Rengeteget járt, rengeteget koncertezett szerte a világban, nagyon sokat tanított, mesterkurzusokat tartott, és idős korában egy igen elgondolkodtató üzenetet hagyott ránk, ez pedig így szól. Most, ahogy idős ember lettem, most rájöttem valamire. Szeretnék mindenkinek a tanítványa lenni, saját magamnak pedig mestere. Szeretnék mindenkinek a tanítványa lenni, saját magamnak pedig mestere. Talán órákba telne kibontani ezt a mondatot, és felfedezni minden értelmét és mélységét, és úgy hiszem, hogy a Szentlélek lehet ebben segítségünkre, hogy valóban megértsük, vagy megérezzük ennek a mondatnak a mondani valóját. És hogyha ezt a mondatot kibontjuk, akkor eljuthatunk odáig is, hogy Jézus összes tanítását, vagy összes parancsát, amit az emberre hagyott, még ezekre is gondolhatunk, még ezek is előtérbe kerülnek. Hiszen aki erre a mondatra a legjobb példa, aki tevőlegesen megcselekedte ezt a mondatot, az maga Jézus volt. Szeretnék mindenkinek a tanítványa lenni, saját magamnak pedig mestere. Mert az, hogy erre a pontra egy ember eljusson, ezt emberfelettinek gondolom. Erre a pontra nem lehet máshogy eljutni, csak a Szentlélek segítségével, de az ő segítségével el lehet jutni, mert ő ismeri Istent igazán. Úgy gondolom, hogy nem mondok nagy újdonságot, amikor azt mondom, hogy ennek a világnak óriási szüksége van a Szentlélek jelenlétére és a Szentlélek munkájára. De igazából ő úgy munkálkodik, hogyha van kin keresztül munkálkodnia. Ehhez nekünk alázatosnak és odaszánt életűnek kell lennünk. Meg kell tanulnunk azt,
hogy hogyan lehetünk annyira alázatosak és szeretetteljesek, hogy valóban az életünk mások szolgálatában legyen, de ez a megtanulás, ez azt jelenti, hogy így saját magunk mesterei tudunk lenni. Ezzel kapcsolatban még egy verset szeretnék elmondani. Nem tudom, hogy a szolgálatok között elhangzott-e ez a költemény, de ha igen, akkor úgy hiszem, hogy az sem véletlen. Turmezei Erzsébet pünkösd után. Pünkösd előtt sóvárgás titkos mélye, pünkösd előtt ígéretek zenéje, pünkösd előtt esedezés, esengés, pünkösd előtt halk hajnali derengés, pünkösd előtt szent vágyak mozdulása, pünkösd előtt koldus szív tárulása. Csendesen várni, várni, hinni, kérni. Aztán boldog pünkösd utánba érni, s pünkösd után szent égi erőt vetten, pünkösd után lélekkel telítetten, pünkösd után bátor tanúvá lenni, Krisztusnak élni és másoknak élni, minden mennyei kincset elfogadni, és pünkösd után adni, adni, adni. Ma, pünkösd ünnepén, ezen az imaórán adjunk hálát azért, hogy a Szentlélek által megismerhetjük Istent és az ő ajándékait. És kérjük Istent, hogy Szentlélek által hadd tudjunk az ő eszközévé válni. Imádkozzunk!